Ez egy rövid videó lesz a kommunikáció fontosságáról és hatékonyságáról, amelyet meglátásom szerint, és nyilván nem vagyok egyedül, sokan alábecsülnek és soft skillnek neveznek, holott számtalan diszharmonikus helyzet elkerülhető azzal, hogyha az ember megfelelően tudja kifejezni magát. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon hasznos táblázat, amely kapcsán tetten érhető, hogy az ember hogyan kommunikál másokkal, vagy mások hogyan kommunikálnak vele. Tehát ugye látható a passzív, az agresszív és az asszertív kommunikáció 3 fajtája. Ugye a passzív tétova, alázatos, gátlásokkal küzdő, önsajnáló, elkerülő, várakozó, vesztes pozíciót tart fenn, eredménytelen, gyáva, áldozati szerepkört játszik benne az ember, nincs ereje és lemondó az attitűdje. Ebből ki lehet következtetni, hogy ez lesz ugye az alacsony rendű státuszra jellemző kommunikációs stílus, illetve az agresszív ennek a pepitája, követelődző, nem hajlandó kompromisszumra, mondjuk ez nem is kompromisszum, hanem szóval kifejtem jobban, a kompromisszum az, amikor mindenki fölad egy kicsit azért, hogy egy közös közepet megtaláljon. Én nem hiszek a kompromisszumban, én abban hiszek, vagy azt tartom gyakorlatilag is célra vezetőnek, hogyha egy valós olyan megoldást keresnek az emberek, amely mind a kettőknek jó, vagy mind a két fél számára jó, hogyha ez egy más jellegű csoportok között lévő szituáció, tehát valós megoldás, nem pedig veszteséggel járó valami, tehát ne kompromitálja senki saját magát, hanem erre nagyon jó különben egy másik kommunikációs technika, a De Bono-féle 6 kalap, de most nem megyek bele, de hatékonyságnövelő. Szóval, milyen még az agresszív, felsőrendű státuszt játszó karakternek kommunikációja, arrogáns, hibáztató, nem figyel a másikat hibáztatja, ugye ez már volt, nyomatékosan itt ismételjük, elnyomó, megbántó, erőszakos, harsány, győztes pozíciójú, erőfölény demonstrál, energiát szív el. Egyébként hozzátenném, hogy az alacsony státusz is energiaelszívó, tehát az is ugyanaz a játszmaelmélet alapján működik, és akkor itt hoznám be az Erik Bernard pszichológusféle tranzakcióanalízis nevű csodát, amelyben összefoglalja, hogy szülő és gyermek én állapotok között lehet csak játszma, amikor pontosan ez történik, negatív értelemben véve, tehát, hogy alacsony státusz és fölé rendelő státuszt működtet narrációban és érzelmek szinterén is 2 ember, és senki nem érzi közben jól magát, tehát a játszmák senkinek nem jók, na és a játszmák feloldására az a megoldás, úgy hívják, hogy keresztezett tranzakció. Ezt most itt nem szemléltetem, mert ez nem egy professzionális előadás, amely szerint nem fizetnek érte, tehát nem fetszöltem el sok-sok időt, nézzétek el nekem. Tehát ugye 3 énállapotot különböztetünk meg, a szülői énállapotot, a felnőttet és a gyermek énállapotot, ezek így dominancia sorrendben, ugye fentről lefele hangzottak el az imént, tehát aki a magasabb, nagyobb, több pénze van, és a többi, ugye ez a státusz, magas státusznak a leírása, vagy több barátja, vagy hangosabban kiabál, és bármi, ami ezt így erősíti, vagy jól érzi magát egy helyzetben, vagy nagy teret foglal, ezek már a kinetikus jelei mindenek, amelyet tudatosan meg lehet figyelni, hogy az embernek erre így rááll az agya. És az alacsony státusz pedig összehúzódó, hogy egy kis teret foglal el, gyakran önnyugtató, ez lehet tudat alatt is, tehát a saját magának a testi jelenlétét biztosítja azáltal, hogy érintést tesz saját magán. Ez egyébként egy technika, ez egy tudatosan használt pszichológusok által is javasolt technika, hogy tehát a saját önbizalmamat, vagy a jelenlétemet azáltal tudom biztosítani, hogy érzem, hogy hozzáérek a saját bőrömhöz, és akkor ennek egyébként ez a nagyon minimál, legalapabb formája. Ez nyilván, hogyha ilyen vizsgahelyzetek vannak, mondjuk, amihez az ember nincsen hozzászokva, akkor, vagy ilyen kiélezett nagytéttel jövő rizikófaktoros helyzetek, akkor
akkor tudunk ezzel így segíteni saját magunknak, de ez tényleg csak nagyon basic, ettől sokkal jobb, hogyha az ember rendszeresen sportol, és van egy olyan fizikai testi jelenléte, mint éberségi állapota, amelyben nem tud kilengeni egyszerűen annyira így az érzelmi hullámvasút, hogy az látványos legyen mások számára, ez gyakorlással elérhető. Tehát vissza oda, hogy az asszertív kommunikáció itt a megoldás a tranzakció analízisre is, hiszen ez egy felnőttes kommunikációs stílus, ami azt jelenti, hogy objektív, realista és információt közöl. Tehát nem az érzelmem visz el, és dominál, és dráma, és minden csapódik, abban rengeteg energia van, aki ezt élvezi. Ha van, aki ezt élvezi, az Isten ne hagyja abba, főleg, hogy ez kölcsönös a partnerrel, ez csodálatos, tehát hogy ez teljesen más. Ugyanakkor, hogyha már, tehát hogy a keresztező tranzakciónak pont az a lényege, amikor is a felettes szülői és a passzív gyermeki énállapotból, ugye, fölé alá rendelő viszonyból kiszállok azáltal, hogy az asszertív partner viszonyt hozom létre, objektíven felnőttként, ami pedig abból áll, hogy az ember információt közöl, tehát ez a fehér kalap a De Bono technikájából, ugye ott is 6 fajta ilyen közlési technika van, ez pedig azt akarja, az asszertivitás azt jelenti, hogy én közlés, tehát én üzeneteket közvetítő kommunikáció, ez közvetlen, őszinte, felelősségvállaló, figyelmesen hallgató, másokat és saját magát tiszteli, kezdeményező, megbocsájtó, hatékony, spontán, realista, belső erővel bír, és képességet aktivál. Tehát ez ugye az, hogy elbírom mondani, hogy nekem itt van a határom, tehát ehhez persze kell egyfajta önismeret, hogy ezt az ember először saját magán fölméri, hogy most mi bajom is van, és ez egy adott helyzetben, ez is egy nagyon fontos sarkalatos pontja annak, hogy az asszertív kommunikáció egyáltalán el tudjunk jutni, az pedig az, hogy okfeltárást végzünk, azaz megnézzük, hogy mi az igazi probléma. Tehát mi bajom van voltaképpen, vagy a másiknak mi lehet a problémája voltaképpen. Tehát amikor eljut egy ilyen érzelmileg túlfűtött helyzetig a kommunikációs stílusban 2 ember, mondjuk, akkor oda azért nem 2 meg 5 perc vezetett, hanem már ezt valószínűleg megelőzték dolgok, vagy önállóan, vagy ismétlődlegesen, amelyek elvezettek odáig, hogy kicsattant az egyik a másikra, és ennek mindaz a hiányosság az oka a meglátásom szerint, amely kommunikációs hiányosság, és az emberi evolúcióval ez így velejáró, hogy ezt így meg tudjuk tanulni, és ez nagyon egyszerű, gyakorolni kell. Tehát észreveszem, amikor helyzet van, észreveszem saját magamat, hogy én most hogy érzem magamat ebben a helyzetben, és tehát higgyétek el, elképesztő ereje van annak, amikor valaki kezdeményez. Tehát valaki azt mondja, hogy én most így, I take the initiative, vagy az angol mondja, hogy vagy felveszem működésem fonalát, hogy Boris Vian írta, ez az egyik legkedvencebb mondatom a világon. Tehát az, hogy valaki azt mondja, hogy én most akkor meg fogok szólalni, és azt mondom, hogy én azt érzem, hogy, és ez a példamondat. Én azt érzem, hogy és ezt nekem is, amikor találkoztam ezzel a technikával, akkor nekem is gyakorolnom kellett ugyanúgy, tehát, hogy pontosan tudom, hogy ez mivel jár. Úgyhogy lehetek türelmesek magatokkal, szerintem megéri, mert hogy emberi kapcsolatok tarthatóak meg ezáltal, ugyanis nem fajul el odáig, hogy eszköz hiány eltávolodnak egymástól emberek, mert nem bírták meg beszélni, ami bajuk volt. Ami, még egyszer mondom, ott kezdődik, hogy önismeret, önreflexió, tehát fölmérem, hogy nekem mi az igazi problémám itt és most. Ez most az este nem tud elaludni, és ideges szituációra, például, hogy nem volt meg a napi testmozgás, vagy gyümölcsöt, friss zöldséget, vagy fehérjét teszik vacsorára, vagy túl sok a fény este, ezek olyan dolgok, amik ugye nem segítenek a melatonin termelésben, és pörgetik a fizikai testet. Igen, tehát ez a hatalmi harcokból kell kiszállni, mert ugye, hogyha valaki autokrata,
irányító típusú ember, vagy ezt gyakorolja, és valamiért ez van a karakterében, vagy ezt látta, ezt tanulta másoktól, vagy tényleg a belső gyermeki énjével nem beszéli meg kvázi azt, hogy őt mi zavarja, hanem ezek egy fortyogó kis dolgok ott bent, és már csak ez jön ki, hogy az ember saját magát védi, és ez úgy néz ki, most ez egy ilyen nagyon kedves naív helyzet voltak éppen, amit előadok, hogy Nagy Elánnal a többieket próbálja elnyomni azért, hogy az ő tere megmaradjon, csak hogy ugye az ellenállás szül, vagy pedig behódolást, és egyik sem annyira kellemes, hosszú távon, középtávon sem, és sőt, fiziológiailag rendkívül toxikus, megterhelő, agresszív vibrációt gyakorolni. Ez is egy testgyakorlás, ugye erőszakosok az Alma Mater iskolájában, azok, akik ezt gyakorolják. Tehát saját magukkal tolnak ki olyankor, mert tönkre teszik a fizikai testüket, és ez tényleg így van. Tehát tranzakcióanalízis lényege az, hogy játszmákat be lehet vele fejezni, keresztezett tranzakcióval még hozzá, és akkor vége az energiarablásnak, az idegtépő szituációknak, és amelyben senki se érzi jól magát. Tehát a megoldási kulcs még egyszer a partner-partner viszony kialakítása, tehát felnőttként beszélgetek a másik emberrel, itt vannak a jó kis idegnyugtató szerek, és ez izomlazító, és kifejezetten magnézium esti bevétele nagyon segíti az elalvást és a felébredést is, ez a saját tapasztalat. Persze nem muszáj tablettát szedni, tehát a magvakban van magnézium legfőképpen, emlékeim szerint szezánmagban például. Ugye objektív, tárgyilagos, informatív, felnőttes, higgadt közlés Fehér Kalap de Bono szerint, és ez egy mellé rendelő viszony, tehát nem szembe állok az emberrel, kinetikus értelemben, hanem melléje állok, vagy leülök melléje, és a többi. Azt is érdemes szem előtt tartani, hogy kinek hol van így a határa, tehát azért ne, vagy kérdezzük meg, gyűjtsünk információt erről is, hogy komfortos a másik a térben való elhelyezkedés. Igen, és akkor, hogyha már igencsak eltávolodtunk a korábbi jó kapcsolattól, amelyben részünk volt, és szeretnénk azért tenni, hogy legalább ne úgy legyen vége, hogy nem jól emlékezzünk egymásra, akkor ki lehet találni egy mantrát, amelyben stabilizálni lehet azt, hogy milyen ember is szeretnék lenni, tehát hogyha ez egy mérges anyuka, aki már minden türelmét elvesztette, mert serdülő tínédzserei vannak például, akkor lehet egy ilyen például mantrával élni, hogy támogató szülő vagyok, tudom a gyerekeim értékeit, megoldásra törekszem, tudom a saját értékeimet, határa, mert képes vagyok asszertíven kommunikálni, ha szükségem van segítségre, tudok kérni. És ez most lehet, hogy ilyen nagyon szájbarágosnak tűnik, teljesen komolyan működik, és tehát ezt tanulni kell. Tehát azzal, hogyha ezt valaki nem kapta meg otthonról, vagy nem tanítottak az iskolába, tehát nem ezzel nőtt föl, akkor ez olyan, hogy leírod egy cetlire az ideális mantrádat, amilyen szeretnél lenni, hogy szeretnél viselkedni egy helyzetben, amilyen felnőtt ember azt mondod, hogy na, hát ez egy szimpatikus felnőtt ember, ezzel szívesen dolgoznék, és akkor ezt a mantrát így viszegeted magaddal, és napközben, amikor így eszedbe jut, hogy kellene, akkor így ránézel. Illetve, hogyha ez egy régebbi kapcsolat volt, amit szeretnénk ugye visszamenteni az elfajulásból, akkor emocionális szinten érdemes visszaemlékezni a kapcsolati jó részeire, együtt nézegetni képeket, vagy küldeni, hogyha távol van a másik ember, hogy ne az maradjon meg, ami félrement, hanem szándékosan erre tendálni szeretnénk, azt erősítsük. Ugye a megoldás partner-partner kommunikációs szintjén így néznek ki a példák, hogy mit adok én, mit kapok én ettől a másik embertől, vagy szituációtól, mi az, amit szeretnék, ő mit szeretne, vagy az adott csoportosulás, vagy amiről éppen szó van, ki a partner, ugye, arra van szükségem, hogy ez már egy gyakorlati mondan, és tényleg az ennyi, hogy elkezded mondani, és akkor kiegészíted, és így pont, és így várod a reakciót, és nincs benne érzelem, akkor nem lesz húzavona onnantól kezdve. Mire van szükséged, meg lehet kérdezni a másikat, ez is már gyakorlati technika, és hogy te mit tennél a helyemben, ezzel ugye figyelmet vonunk magunkra, ez nem biztos, hogy egy ilyen kezdő
helyzetben működni fog, már ez ugyanannyira fel tudja idegesíteni a másik embert, aki abban szerzett gyakorlatot, hogy így érje el, amit szeretne, és még egyszer mondom, ez lack of knowledge, tehát, hogy így ez olyan, hogy ő se tanulta, te se tanultad, és ezt így be lehet hozni, mint olyan. És már végig is a státuszharcnak, ami elfajult előpróbából, igazából. Tehát ez olyan, mint amikor a gyerekek poénból játszanak, aztán verekedés lesz belőle, ugye, tehát innen kell tudni visszajönni, vagy hát teljes szakadás, tehát hogy az is lehet, ha ezt valaki megteheti, de ha nem teheti meg, vagy tényleg fontos annyira ez a kapcsolat, hogy belássuk, hogy tudáshiány miatt történtek, ugye, hogy a szanszkrit irodalom is mondja, hogy a tudatlanság azok a szenvedésnek. Tehát ezt kell így ideafényesíteni információkkal, tudása. És akkor ezt is el lehet mondani, hogy itt és itt vannak a határaim, ezt tarts tiszteletben, kérlek, és hogy mondd el, hogy a tiéd is hol van. Ez ennyi, de hogy ez egyébként meglátásom szerint csak akkor működik, hogyha az ember így tényleg érzi azt, hogy képes arra, hogy erre a szintre emelje, vagy hozza vissza, vagy terelje, vagy ezen tartsa az adott kapcsolatát, és ez kell, meg életszerűségi okokból, meg ha meg muszájból, akkor meg aztán főleg sajnos akkor ez van. De hát erre szokták mondani, hogy te választottad, és akkor ez van. Igen, és akkor gyerekeseknek konkrét példa, hogy lehet felelősséget átadni a próba kedvéért, ugye, amit nem úgy fejezünk, ez is fontos, hogy nem az, hogy ébren maradhatsz, tehát, hogy nem az, hogy megengedem neki így fölülről, hanem ébren maradhatnál, kipróbálhatnád, hogy ugye már partnernek tekintem a gyereked, hogy bírod holnap a sulit, hogyha te akaratod érvényesülni, szerint nem szeretnél lefeküdni, amikor én mondom, vagy én mondtam, tehát ebből így ki lehet szállni. Illetve, amit már említettem, mellé helyezkedő testtartás az ajánlott, az a partneri viszonyrendszernek a kifejezője, kinetikai térben, a szembehelyezkedés, az vagy az ellenség, vagy pedig a szerelmed, tehát ha a másik ember egyik se, akkor azt hanyagoljuk. Érvek a tudatos kommunikációs stílus választása mellett hosszú távon is sokkal jobban megéri, a gyakorlással sikerül az együttműködést kialakítani, tehát ezzel csak nyerni lehet, mert nem betegszenek meg a résztvevők, és nem megy tönkre a kapcsolatuk helyrehozhatatlanul. Természetesen, hogyha van egy emberi kapcsolat, ami már nem visszacsörlözhető, akkor semmiképpen nem ajánlom, hogy ez bárki erőltesse, szóval nem erről van szó. Illetve további nagyon fontos rész, hogy a szülői énállapot az lehet kritikus, illetve gondoskodó, és ennek van egy optimális működési formája a kritikus szülői énállapot esetében. Ez egy érveket megfogalmazó kommunikációs stílus, amely mögött segítő szándék van. Tehát, ha kicsit így elcsúszott, vagy tuburjánzott az emocionális szituáció anyuka és kisgyerek között, ugye még egyszer a mantrát lehet gyakorolni, hogy milyen szülő vagyok, és tudom, hogy a gyerekeimnek mik az értéke, és a többi nyilván ez igazítható a szituációnak megfelelően. És tehát, ha már igencsak eltávolodtunk egymással érzelmileg, ugye a lelkek minél inkább kiabálnak egymással, annál távolabb kerülnek egymástól, akkor megkeresem magamban a jó szándékot, és azt verbalizálom, hogyha ez több időbe telik, ezzel el lehet így színezgetni, rajzolgatni, visszaemlékezni. Tehát, hogy lehet, hogy ez egy egyórás képnézegetés lesz, amely során vissza tudunk oda találni, hogy igazából mi szeretjük azt a másik embert, és jó, hogy az életünk része, illetve tételesen narrálom, hogy tapasztalatom szerint azért jobb vagy előnyösebb az, ahogyan én látom az adott szituációt, és hogy azért mondom el mindezt, hogy segítsek, tehát hogy leépítsem azokat a mintákat, amelyek szerintem nem helyesek, nincsenek a helyükön, és előnytelenek, segítő szándékkal, nem pedig az egész embert úgy, ahogy van, akarom destruktívan lebontani Plutóként, Sívaként. Ugye az lenne a destruktív kritika.
Tehát szét kell választani az ilyen-olyan belső negatív emocionális reakciókat attól, hogy az embernek milyen minőségű dolgok mennek ki a kommunikációs csatornáján. És hát ugye a kommunikációs csatorna végén van a visszajelzés, azzal ér véget egy párbeszéd, vagy egy e-mailváltás. Tehát érdemes megkérdezni a végén, hogy minden tiszta, vagy hogy mondjon el az ember még egyszer valamit újra, vagy nos, hát ez volt a választok az asszertív kommunikációt inkább, mint bármi mást, és hogyha pedig igényünk van, és szeretünk csatározni másokkal, és ez a másik embereknek, vagy embernek is megfelelő, akkor teljesen rendben van, csak ez legyen tiszta mindenki számára. Tehát, hogyha valaki abból szeretne metálzenekart építeni, hogy otthon kellő gyakorlattal rendelkezik kiabálás terén, és ez a partnereknek is megfelel. Partner minden olyan valaki, aki részt vesz az ember életében, és nem az anyukája, és nem ő saját maga. A germán gyógytudomány szerint, hopp, itt egy újabb információ, ugye. Szóval akkor sokkal jobb élethelyzetekben lehetünk, illetve még nagyon fontos részlet, hogy egyszerre az ember nem tud agresszív is lenni, meg boldog is lenni. Tehát, hogyha ez egy tudatos döntés, hogy én úgy döntök, hogy most azt élem, hogy kipróbálom, hogy ez milyen, akkor javaslom már inkább színpadon gyakorolni, mint civil emberekkel. Erre nagyon jó a színház, egyébként nagyon felszabadító, főleg, hogy az ember korábban mondjuk egy ilyen alárendelő helyzetben volt valamiért szorítva, akármiből fakadóan is, akkor nagyon felszabadító a másik oldalt is megélni tudni, és hogyha úgy van, akkor tudtál adni a környezetnek, hogy egyébként nem csak ők tudnak olyanok lenni, és minket nem lehet elnyomni, minket, mint elméleti többes szám. Szóval jó asszertív kommunikációs gyakorlást minden kedves hallgatónak. És az oldal pedig, ahol ezt találtam, az a konszenzus.org